Ma egy mezőségi díszpárna befejező lépéseit mutatom meg nektek. Különlegessége, hogy fekete lemvászonra fehér drukfestékkel készítettem a minta felrajzolását. A hímzés folyamán sajnos óhatatlan, hogy a fehér festék megkopjon, halványodjon, de ne ijedjetek meg, apró részleteiben rajzoljátok újra, például stabilomárkájú fehér ceruzával, ami mosás hatására nem fog látszódni, ahogy a fehér drukfesték sem. A Kolozsvár környéki mezőség erősen őrzi a magyar népi hagyományokat, de román és szász hatások is felfedezhetők a motívumaikban. A hímzések gyakran a női viselet részei voltak, például ingek, kendők, kötények, de megjelentek lakástextíliákon is. A színek közül klasszikusan fehér alapon piros és kék-piros dominált a hímzéseiken. Később megjelent a fekete, zöld és a sárga is. A piros szín az életet, szerelmet szimbolizálta, míg a kék a tisztaságot, hűséget. A motívumok közül a virágmotívumok a legjellemzőbbek: tulipán, rózsa, szegfű, szőlőinda. Gyakoriak a páros elrendezések, tükrözött minták. A vidékre jellemző kedvelt öltések, a lapos öltés, keresztöltés, láncöltés, száröltés. A hímzés precíz, erőteljes vonalvezetésű, ritkán hagy üres felületet. Ezen a mintán is megfigyelhető a gazdag, zsúfolt díszítő jelleg. Továbbá, hogy erősen szimmetrikus, amely a rend és a harmónia érzését kelti. Találtok a videóim között a láncöltésről, boszorkányöltésről még több információt, tekintsétek meg azokat is. És ha tetszett, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra. Köszi!